Környezettudatos települések, a klímastratégiák létrehozásához segítséget nyújtó módszertani útmutatót dolgoztak ki. Itthon, fiatalon. A projekt célja az önkéntesség népszerűsítése, valamint a magyar és keresztény identitás erősítése. Szociális munka ünnepe, időskorúak ellátása, hajléktalanok integrációja és családsegítés. Ezen témákban értekeztek az ágazat képviselői Nyíregyházán. Környezettudatos települések létrehozása a cél. A Kölcsei Televízió iradóját látják. Köszöntöm Önöket! Erről is szó volt a Klímabarát Települések Szövetségének nyíregyházi rendezvényén. A szövetség kidolgozott egy a klímastratégiák létrehozásához segítséget nyújtó módszertani útmutatót, egy 400 millió forint értékű uniós támogatású pályázat segítségével. A pályázatban a szervezet elsősorban a megyei és települési klímaprojektek koordinációját végzi, de szakmai támogatást egyaránt nyújt a stratégiát kidolgozó települések számára is. Az elmúlt télen többször is kifogásolható volt Nyíregyháza levegője, mindez a fűtési szezonnak és a közlekedésnek volt köszönhető. A szakemberek szerint a légszennyezés mértékét és a fűtésből visszamaradó káros gázok, valamint vegyületek kibocsátását mindenképpen csökkenteni kell a következő évtizedekben, mivel ezek a legnagyobb kockázati tényezői az éghajlatváltozásnak. Magyarországon minden megyében elkezdődött a megyei és települési klímastratégiák kidolgozása. Ebben a közel 40 önkormányzatot tömörítő Klímabarát Települések Szövetsége is tevékenyen részt vesz. Mi az elmúlt hónapokban létrehoztunk olyan stratégiai módszertanokat a Nemzeti Alkalmazkodási Központ részvételével, amelyek egyfajta segédanyagok ahhoz, hogy egy településnek szervezett stratégia alkotásban egy mankója legyen. Mi ezeket szeretnénk népszerűsíteni, hogy ezen minták alapján készítse el mindenki a saját stratégiáját, de ne csak megcsinálja, mert stratégiában ugye mindig alkotunk, és ez mindig jól hangzik, hogy megint gyártottunk egy újabb papírt, ezt a mindennapokban alkalmazzák is, különben semmit nem fog érni. A szövetség egy 400 millió forintos uniós pályázat keretében készíthette el módszertanát, amelyet egy roadshow keretében országszerte 8 helyszínen tervez bemutatni az érdeklődő önkormányzatok, civil szervezetek és vállalkozások számára. 19 megyében, illetve a fővárosban létrejöttek a klímaplatformok. Ennek keretében, mely az elkövetkezendő 5 évben mi vagyunk az a szervezet, aki ezeket a platformokat a jövőben koordinálja, fenntartja, támogatja szakmailag, és egyfajta olyan hálózati munkát végez, hogy a megyei települési stratégiák és azok a megvalósítása nemzeti szinten egy összehangolt rendszerben, mederben folyjon. 2018 áprilisáig minden megye elkészíti saját klímastratégiáját. A kezdeményezés célja, hogy helyi szinten is csökkenteni lehessen a klímaváltozás kedvezőtlen hatásait, valamint a jó gyakorlatokkal és a fejlesztési lehetőségek megismertetésével környezettudatosabbá váljanak a helyi közösségek. Az országban elsőként kezdte el Szabolcs-Szatmár-Bereg megye a saját klímastratégiájának kidolgozását, és a megyei önkormányzat a maga eszközeivel igyekszik a településeket is arra ösztönözni, hogy tevékenyen, nem mint valami kipipálandó, kötelező feladatot tekintsen erre a kérdéskörre. A konferencián a klímaváltozás általános kérdései mellett szó volt az agrárium és a vízügy kihívásairól. A civil szervezetek és a vállalkozói szektor a környezetvédelemben betöltendő lehetséges szerepéről is. Az önkéntesség népszerűsítése, valamint a magyar és keresztény identitás erősítése határon belül és túl. Ez a célja a most indult Itthon Fiatalon elnevezésű projektnek. A 3 éves programra 25 millió forintos támogatást nyerte a Mária Pócsi Hérotosz Egyesület. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 13 járásszékhelyén és további kis településeken szerveznek majd közös tréningeket és programokat a fiatalok számára 2020-ig. Kisvárdán indult el az Itthon Fiatalon elnevezésű 3 éves projekt, amelyre összesen 25 millió forintos állami és Európai Uniós támogatást nyert el a Hérotosz Egyesület. A program célja, hogy erősítse a magyar és keresztény identitást a fiatalok körében.
Egyesületünk országos lefedettségű, de most ez a program kifejezetten a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei fiatalok, illetve a határmenti szomszéd országok, illetve magyar külhoni fiatalok összetartását segíti. Ezek a programok nem pusztán ilyen klasszikus ilyen nyári egyhetes együttlétekről szólnak, hanem komoly tréningek lesznek majd benne, tehát személyiségfejlesztő tréning, egymás kultúrájának megismerése, főleg azért, hogy most már elválaszt minket egy fizikai határ, és alapvetően ezt a magyar és keresztény identitást szeretnénk megerősíteni, és amit én roppant fontosnak tartok az egyesület működésében, hogy tehát valódi értelmiséget tudjunk a fiataljainkból, felelős értelmiséget nevelni. Ezeket a rendezvényeket a projekt kiemelt helyszínein szervezik majd a közeljövőben. A Hieroteosz Egyesület számára nagyon fontos a helyi közösségek segítése. Alapvetően egy olyan projektet állítottunk össze, amely Szabolcs-Szatmár-Bereg megye minden fiatalját megpróbál elérni. Ezt a leghatékonyabban a 13 járásszékhely és a Hieroteosz Egyesület székhelyi települése Mária Pocs központa. A program egyik fő célja az önkéntesség népszerűsítése és a tevékenység támogatása. Olyan kiemelt dátumokhoz kötik majd a rendezvényeket, mint például a Teszed akció, a 72 óra kompromisszum nélkül vagy az önkéntesség világnapja. Ezzel a projekt lényege, hogy a fiatalokat kimozdítsa az online térből az offline térbe, emelte ki Illés Boglárka helyettes államtitkár. 2014-ben a KSH-hoz végzett egy felvételt, megkérdezte a magyar lakosságot arról, hogy az elmúlt 12 hónapban hányan végezik önkéntes tevékenységet, és a magyar lakosságnak az egyharmada nyilatkozott úgy, hogy ő végzett valamilyen önkéntes tevékenységet. Azonban látnunk kell a célokat is, amelyeket kijelöltünk ezen a területen, hiszen azt jelöltük ki a Nemzet Önkéntes Stratégiában 2011-ben, hogy 2020-ig a 16-26 év közötti fiatalok önkéntes tevékenységben való részvételét az 25%-kal növelni fogjuk. Az önkéntesség népszerűsítésére egy honlapot is létrehozott a kormány, ahol 600 regisztrált szervezet közül választhatnak azok, akik segíteni akarnak. Magyarországon egyre többen veszik ki a részüket ezekből a tevékenységekből. A Nemzeti Fejlesztési Miniszter erre egy aktuális példát is említett Kisvárdán. Mindenkor úszó VB egyik legfontosabb feladata az önkéntesek bevonása a VB szervezésébe. Ez úgy indult, hogy 2016. szeptemberében nyitottak egy felületet, és oda lehetett jelentkezni önkéntesnek az úszó VB-re. Van ennek azért, diszkrépálja, mondjuk egy hosszú katinkával kezet fogni, vagy egy felszpont nem jön, de nem tudom, egy mondhatni bármilyen híres úszót, Loktit vagy bárkit. Azért van abban egy kis büszkeség, hogy odállok és magyarként ott majd az országot képviselem. De meg kell, hogy mondjam, mindenkit meglepett az a szám, hányan önkéntesen jelentkeztek erre az esélyre. Közel 10 000 önkéntes jelentkezett, ami 10 milliós országunkra. A rendezvényen az is elhangzott, az önkéntesek körében lényegesen kisebb a kábítószer használat és a bűncselekmények elkövetésének kockázata. Segítsük a közösségeket a fenntartható fejlődésért. Ez volt az idei mottója a szociális munka ünnepe alkalmából tartott nyíregyházi rendezvénynek. A Debreceni Egyetem egészségügyi karának szociális munka szakos hallgatói kerekasztal beszélgetéseket szerveztek, többek között időskorúak ellátása, hajléktalanok integrációja és családsegítés témákban. A szociális ágazatban vissza kell adni a szakma megbecsülését, illetve innovációra, a társadalmi kihívásokra, igényekre reagáló korszerű képzésre is szükség van, hangzott el a rendezvényen. A Szociális Munkások Nemzetközi Szövetsége minden évben ebben a hónapban ünnepli az ágazatban dolgozókat. Nyíregyházán a Debreceni Egyetem egészségügyi karának szociális munkaszakos hallgatói, tanárai és a szociális ágazatban működő helyi intézmények vettek részt a programban. A közös főzés a program kötetlen és könnyedebb része volt, viszont a szakma 4 szekcióban értekezett az ágazatban fellelhető aktuális problémákról. A szociális szolgáltatások ma már a legkisebb településeken is elérhetők. A hálózat kiépített, de szükség van a szolgáltatás bővítésre. Szerintem folyamatos tanulás előtt állnak a kollégák. Egyrészt a fejlődni és változni kell a társadalom változásaival együtt. Tehát ahogyan a családok változnak, abban benne van a gazdasági változás, a társadalmi fejlődés, jönnek együtt ezzel a problémák, tehát mindig nagyon ügyesen és nagyon résen kell lennünk, és el kell csípnünk azt a momentumot, ahol mi be tudunk avatkozni a család életébe, és egy kicsit szemléletváltozásra, váltásra tudjuk őket mozgósítani. A szegénység kezelésében, munkanélküliségben, hajléktalanságban,
családsegítésben, idősellátásban 30 éve dolgoznak szociális munkások Magyarországon. A szakemberek nehéz élethelyzetek leküzdésében nyújtanak segítséget. A szociális munka ma már egyre inkább a minőségre is odafigyel, tehát hogy amilyen szolgáltatásokat nyújtunk, ahogyan dolgozunk, azok valóban hatékonyak legyenek, tehát hogy elérjük vele azokat a változásokat, amelyeket el szeretnénk érni, akár az egyének, a családok, a csoportok vagy a közösségek életében. A szociális ágazatban is megfigyelhető az elvándorlás, kevesebb a szakember, bár az egyetemen van utánpótlás képzés. A szakma szerint vissza kell adni a szociális munka rangját, megbecsültségét, és meg kell ismertetni a tevékenységüket a társadalommal. Nyíregyházán a 4-es számú főútvonal debreceni úti szakaszán a ki- és bevezető oldalon is le vannak szűkítve a szélső forgalmi sávok. Közműhelyreállítási munkálatok miatt van az útszűkítés, ezeken a részeken sebességkorlátozás is érvényben van. A munkálatok a jövő hét elejére fejeződnek be. Már virágzik a ligeti csillagvirág a nyíregyházi Sóstói erdőben. A védett növényritkaságról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Három érmet szereztek a nyíregyházi kerekes székes vívók az olaszországi Pízában rendezett világkupa versenyen. Tarjányi István kard egyéniben a második helyen végzett, valamint tagja volt a győztes kard csapatnak. Veres Amarilla párbajtőr egyéniben szerezte meg a második helyet. Újabb rangadót játszik a Nyíregyháza Blue Sharks. Az alapszakasz utolsó hazai meccsén a tabella negyedik helyén álló kék cápák a harmadik helyezett Hódmezővásárhelyt fogadják szombaton. Rendszeresek a terror kísérletek ma Európában, ezeknek egy részét azonban a különböző elhárító szervezetek leleplezik, és nem kerülnek nyilvánosságra, jelentette ki Nógrádi György egy csütörtöki újfehértói fórumon. A biztonságpolitikai szakértő szerint a következő időszakban egyre több merénylet várható, annak ellenére, hogy a rendőrség és a titkosszolgálatok folyamatosan ezek elhárításán dolgoznak. Zsúfolásig megtelt érdeklődőkkel az újfehértói közösségi szolgáltatóház sokan a díszterembe sem fértek be. Nógrádi György előadását világpolitikával kezdte, a három nagyhatalom, az Egyesült Államok, Kína és Oroszország törekvéseit mutatta be. Az európai biztonsági helyzettel kapcsolatban elmondta a szerdai londoni merénylet elkövetője, annak ellenére, hogy az országban született, nem tudott integrálódni a többségi társadalomba, és sok ezer, tízezer emberrel együtt úgy érezte, problémájára csak a terror a megoldás. A szakértő szerint a jövőben hasonló esetekre kell felkészülnie minden európainak. Rendszeresek a merényletkísérletek, csak ezt eddig a különböző elhárítások, a belga, a német, a francia, a skandinávok elhárították, most ez nem sikerült, és is sor került egy olyan merényletre, amivel tényleg senki nem számolt. Nógrádi György szerint a londoni merénylet nem változtatta meg gyökeresen az európai biztonságpolitikai helyzetet. Ez egy folyamat része, ez a folyamatban beleilleszkedik, Európának váltania kellene, schengeni külső határok kőkemény védelme és a gazdasági migránsok visszatoloncolása. Most jelzem, hogy Európa erre nem lesz képes. Rendkívül egyszerű, mert a Európai Unió 28-27 államának Nagy-Británia nélkül mások a nemzeti céljai, mások a céljai a migráns kérdéssel, és mások a céljai határvédelemmel. Teljesen mások a portugál és olasz célok, teljesen mások a német és görög célok, így egy közös európai politikának a valószínűsége minimális. Simon Miklós országgyűlési képviselő szerint a londoni terrortámadás különösen aktuálissá tette ezt a fórumot, amelynek tematikája szerinte megegyezett a tavaly októberi népszavazás témájával. A választókerületben sokakat érdekel ez a probléma. Ugye október előtt a népszavazáskor is igencsak aktív közélet jellemezte a térségünket, úgyhogy az akkori kérdések ugye tovább gerjesztődtek, gondolok itt ugye a tegnapi terrortámadásra is, rengeteg kérdést vetesz fel mindannyiunkban, és örülök annak, hogy Nógrádi tanár úr megtisztelt bennünket. A fórumon szó esett az áprilisi törökországi népszavazással kapcsolatos európai politikai helyzetről és lehetséges következményeiről, a globális erőviszonyokról és az amerikai politikáról is.
Már virágzik a légeti csillagvirág, a védett növényritkaság a nyírségben csupán 5-6 helyen él, Nyíregyházán csak a Sóstói erdőben. Ott minden évben csillagvirág számlálást tart az Emisszió Természet és Környezetvédelmi Egyesület. Az érdeklődő önkénteseket szombaton várják az erdőbe. A ligeti csillagvirág a jácintfélék családjába tartozó évelő hagymás növényfaj, virágzása, amely csupán 1-2 hétig tart, a valódi tavasz beköszöntét jelzi. Ez a kis kékes lila virág a nyírség egyik igen ritka védett növénye, egyik lelőhelye a Sóstói erdőben van. 2003-ban, amikor kijöttünk ide az erdőbe, akkor vettük észre, hogy pont azon a területen egy erdőfelújítás történt, ahol él a virág, és hát elég rosszul nézett ki akkor az egész terület. Gyorsan meg is számoltuk az állományt, ami akkor összesen ezen a mindegy 2 hektáros területen, ez mindössze 220 tő volt. És arra gondoltunk, hogy ez akár baj is lehet belőle, hogyha itt nem éli túl ezt a beavatkozást a virág, ami az erdészeti felújítással jár. Úgyhogy a következő évben is megszámoltuk, aztán megint, és örömmel tapasztaltuk, hogy növekszik, mégpedig elég dinamikusan. Az egykor 220-as állomány tavaly már 9000 tőre bővült a Sóstói erdőben. 2003 óta egy lassú növekedéssel indult, pici visszaesés itt is volt, de aztán egészen dinamikusan növekedni kezdett. Egyetlen komolyabb visszaesés volt, ez 2013-ban, amikor a mindenki számára emlékezetes március közepi hideg és fagybetörés volt. Az, hogy idén hány csillagvirág van a Sóstói erdőben, március 25-én derül ki. Szombaton reggel csillagvirág számlálásra várják az érdeklődő önkénteseket. Három érmet szereztek a nyíregyházi kerekes székes vívók az olaszországi Pízában rendezett világkupa versenyen. Tarjányi István kard egyéniben a második helyen végzett, valamint tagja volt a győztes kard csapatnak. Veres Amarilla a párbajtőr egyéniben szerezte meg a második helyet. Az olaszországi Pízában rendezték meg a kerekesszékes vívók idei második világkupa versenyét. Az oroszokon és a kínaiakon kívül teljes volt a mezőny, Magyarországot 11-en képviselték. Közülük az NVSC vívója, Tarjányi István a kard egyéni versenyben veretlenül tudta le a csoportmeccseket, majd az egyenes kieséses szakaszban a döntőig jutott, ott azonban 15-12-es vereséget szenvedett a lengyel Kászrótól. A csapatversenyben a magyarok előbb a görögöket, aztán a franciákat győzték le, a fináléban pedig 45-44-re múlták felül a házigazda olaszokat, így Tarjányi István megszerezte első világkupa aranyérmét. Fantasztikus érzés, tényleg még mindig a hatása alatt vagyok, és nagyon boldog vagyok, hogy sikerült összehozni. Nem, elmondhatom, örülök neki tényleg, és hogy otthon az olaszokat megvertük, szerintem nagyon nagy fegyvertének számít, és ezt senki nem remélte, és nem is számított rá, és ott a himnuszt hallgatni a pódiumon, az fantasztikus érzés. Veres Amarilla párbajtőr egyéniben ezüstérmet szerzett, kard egyéniben pedig az 5. helyen zárt. A paralimpiai bronzérmes vívónő ezzel az eredménnyel a kardozók között átvette a vezetést a világranglistán. Nekem egy nagyon jó visszacsatolás, hogy a mindennapos munka az ilyen formában kifizetődik, hogy amit az edzőmmel, Bélával és Pistővel beleteszünk minden nap munka, az ilyen eredmény formájában kijön. Világkupát lehet nyerni, többeknek sikerül egyszer-egyszer, de aki igazán felkészült, az a világranglistán elől van. Jó, lehet, hogy nem feltétlenül a legelső, de hogy az első ötben mozog, úgyhogy nagyon, nagyon örülök ennek az eredménynek, és a sorsolásban annyit számít, hogy egyre könnyebb ellenfeleket fogok majd kapni. Pákei Béla mesteredző szerint Veres Amarilla a tőle már elvárt teljesítményt nyújtotta, Tarjányi István pedig várakozáson felül teljesített a versenyen. Tarjányi István most egy nagyon nagy falat bontott le, neki eddig kardban nem volt érme, most bekezdett azonnal egy ezüstéremmel, ami csodálatos, nagyon szép. Én úgy gondolom, hogy ez neki újabb löketet ad ahhoz, hogy elhiggye magáról, hogy bárkit meg tud verni a világon, illetve a csapat aranyérem, amelyik csapatban ugye egy jelentős figura volt, mint B-kategóriás, tehát a terhet mindig ő cipeli, mert ugye ő más sérültség kategóriában van, tehát neki meg kellett tartani az eredményt, illetve ő nem lecserélhető. Ezért azt gondolom, hogy mind a két számban maximálisat nyújtotta. Veres Amarilla hozta azt, amit eddig is megszoktunk tőle, bár ez a legnehezebb műfaj, hogy mindig azt hozzuk, amit elvárnak tőlünk, de hát valamilyen szinten ez a profizmusnak a mércéje. A két vívó legközelebb májusban a hollandiai világkupa versenyen gyarapíthatja világranglista pontjai számát.
Újabb rangadót játszik a Nyíregyháza Blue Sharks. Az alapszakasz utolsó hazai meccsén a tabella negyedik helyén álló kékcápák a harmadik helyezett Hódmezővásárhelyt fogadják. A mérkőzés szombaton 16 óra 30 perckor kezdődik a Continental Arénában. A Miskolc legyőzését követően újabb rangos ellenfelet fogad szombaton a Nyíregyháza Blue Sharks. A sorozatban 7 győzelemnél járó kékcápák a velük azonos mutatóval álló Hódmezővásárhely ellen lépnek pályára a Continental Arénában. A két csapat ebben a szezonban már 2 alkalommal találkozott egymással, a bajnokságban ősszel a vásárhelyiek nyertek 90-75-re, a HEP kupában viszont hazai pályán a nyíregyháziak győztek 87-67-re. Hazai pályán mindig más játszani, mint idegenben. A Hódmezővásárhelynek kifejezetten erős hazai pályája van. Ez az akkori, azt hiszem még decemberi meccsen ki is ütközött. Nem is voltunk még akkor olyan formában, nem működtünk még annyira együtt csapatként, mint a előző meccseken, így én bizakodva várom ezt a mérkőzést is. Az utolsó 7 meccsen mindegyiken nyertünk. Jó formában van a csapat, tele vagyunk önbizalommal, hazai pályán játszunk, úgyhogy számomra nem lehet kérdéses a mérkőzés kimenetele. A kék cápák még a második helyet is megszerezhetik az alapszakaszban, ehhez első lépésként meg kell nyerniük a szombati mérkőzést. Igaz, a nyíregyháziak sorsa már nem csak a saját kezükben van. A második hely megszerzése ott van a szemünk előtt, de azért azt hozzá kell tenni, hogy ehhez a MEAFC is szükséges, tehát nem csak a mi kezünkben van a sorsunk, sokkal jobban örülök ennek abban az esetben, hogyha mi dönthetjük el, hogy hol legyünk. Tehát a Miskolc is játszik még 2 mérkőzést, viszont mind a 2 idegenben, az egyiket Nagykőrösön, a másikat Hódmezővásárhelyen, és az egyiket el kell veszítenie ahhoz, hogy mi fölkerülhessünk a második helyre. Éppen ezért nekünk a minimális dolgot, azt, hogy megnyerjük a hátralévő 2 mérkőzésünket a Hódmezővásárhelyi, illetve a Nagykőrös ellen, ugyanúgy, ahogyan a Miskolc is velük játszik. Tehát nekünk ezt a minimális elvárást teljesíteni kell, és ennek függvényében állunk hozzá ez a hétvégi mérkőzéshez is. A Nyíregyháza Blue Sharks Hódmezővásárhely mérkőzés szombaton 16 óra 30-kor kezdődik a Continental Arénában. A forduló további párosítása a következő: Tiszaújváros Óbudai Kaszások, Eger Budapesti Honvéd, Salgótarján Debrecen, MAFC 2 Békés és Nagykőrös Miskolc. Híradónk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. Környezettudatos települések létrehozása a cél. Erről is szó volt a Klímabarát Települések Szövetségének nyíregyházi rendezvényén. A szövetség kidolgozott a klímastratégiák létrehozásához segítséget nyújtó módszertani útmutatót, egy 400 millió forint értékű uniós támogatású pályázat segítségével. Az önkéntesség népszerűsítése, valamint a magyar és keresztény identitás erősítése határon belül és túl, ez a célja a most indult Itthon Fiatalon elnevezésű projektnek. Ennek keretében Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 13 járásszékhelyén és további kis településeken szerveznek majd közös tréningeket és programokat a fiatalok számára 2020-ig. Segítsük a közösségeket a fenntartható fejlődésért. Ez volt az idei mottója a szociális munka ünnepe alkalmából tartott nyíregyházi rendezvénynek. A Debreceni Egyetem egészségügyi karának szociális munkaszakos hallgatói kerekasztal beszélgetéseket szerveztek, többek között időskorúak ellátása, hajléktalanok integrációja és családsegítés témákban. A Kölcsei Televízió iradóját látták, friss hírekkel hétfő este jelentkezünk, szombaton és vasárnap pedig heti hírösszefoglalónkat láthatják. Tudósításainkért klikkeljenek honlapunkra. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, egy térségünket érintő hidegfront mögött szárazabb, több fokkal hidegebb légtömeg helyezkedik el, ami szombat estig lassan beszivárog a Kárpát-medencébe is. Az éjjeli órákban felhős idő várható, csapadék nem valószínű, többfelé élénk lesz az északias szél, reggel általában 3 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a fátyol és gomoly felhők mellett általában több órás napsütésre lehet számítani, csapadék nem valószínű, a szél helyenként megélénkül, délutánra 14 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás várható térségünkben.
Vasárnap változóan felhős időre számíthatunk, általában több órára kisüt a nap, és kezdetben elszórtan előfordulhat kisebb zápor. A következő napokban nem valószínű csapadék, túlnyomóan napos időre van kilátás, hidegebbek lesznek az éjszakák, a jövő hét első napjaiban helyenként -1-2 fokig csökken hajnalra a hőmérséklet, ugyanakkor lassanként erősödik a nappali felmelegedés, a csúcsérték a hét közepétől ismét meghaladja 15 fokot. Vasárnap óraátállítás lesz, hajnal 2 órakor 3 órára kell majd előre tekerni az órákat, vagyis 60 perccel kevesebbet alhatunk.